Sziasztok! Na, elkészült a Stihl 025-ös, még megcsináltam a tegnap, csak már nem volt kedvem itt zúgatni. Úgyhogy be fogom indítani, már kipróbáltam, láttam hogy 2-3 darab fát is. Szóval működik, faszáó. Máma jön a kipufogó, és azt ki fogom még cserélni. Képzeljétek el, hogy kiukadt ugye az alja, és beragasztották sziloplaszttal, szilikonnal. Egy fekete szilikonnal beragasztották az alját is. Hát ugye azért égett ki a másik benzintank, vagy olajtank, mert ugye pont az alján kiukadt, és akkor ott kijött a láng, és akkor kiégett az alját. Úgyhogy, és mit csináltak az okosok? Békenték szilikonnal, gondolták, hogy jó lesz az úgyis. Most nem fogom sokat húzni neki, mert nehogy úgy járjak én is, hogy kiukadjon az alja. Úgyhogy most csak feltettem, hogy próbáljam ki, olaj működik rajta, megfettem a láncot, vágtam vele vagy 3-4 darab kis fát, működik faszául. Úgyhogy nézzétek! Alkalmas fűtéshez és melegvíz előállításhoz. Úgyhogy nagyon időre megy. Majd ha megjön a kipufogom, akkor kicserélem. Egy újra, aztán most neki fogtam ennek a kínai szereléknek. Na, szép napot, sziasztok!